szamaritánusnak lenni, önfeláldozónak, előnyösen. Oké. És nem azt szólt, hogy szamaritánus? Testvérünk biztos ismerő, olvasta a Bibliát, igaz? Ismered. Ma divat ez a világban. Ugyan már karácsony elmúlt, most már éhen dögölhet mindenki a hid alatt, karácsonykor etetjük őket agyon, és szeretnétek, akkor mindenkit zabáltatnak akar. Ha mindenkinek ruhát akar adni, tudod, inni akar, teját főz neki, most aztán dögölhetnek halomra, ilyenkor már nem számítunk, eljön a január-február, ilyenkor már bulizni kell, ugye jön a báli szezon, tudod. Ilyenkor már azt hiszük, hogy állaszban vannak, amikor ott fetlengenek, tudod, kalandon, meg ilyen beöltözött cuccba. Azt hiszük, játsszák azt, hogy ők olyanok, amilyenek. De valahogy ilyenkor ugye elmúlik a világnak ez a segítő szándéka. Aztán még egy érdekességet látunk, hogy aki segít, jó dolog. Persze, hogy jó dolog segíteni. Eszméletlen jó dolog. De kevesen fogták fel, hogy ez a segítőnek kellene, hogy jó legyen. Neki kellene igazán, hogy örömet okozzon. Nem pedig annak, akinek segítünk. Hát ez hülyeség. Majd figyeld meg! Látjuk, tudod, óriási plakátokon embereket, vallásokat, közösségeket, akik elmondják, hogy ők segítettek. Segített a Máltai Szeretetszolgálat, segített a hídgyülekezete, segített Emes, segített Amaz, biztos látod a Baptista Szeretetszolgálat. Óriási plakátokon üzenik neked, hogy ők mennyit segítettek, hogy mennyi ember életet mentettek meg, hány adag levest osztottak szét, stb. Biztos látsz ilyeneket, meg hallasz. Nagyszerű. Aztán tudod, mindig kérdezem, hogy te, figyelj már, hallottál arról, srácok, 2000 év úgy hívták, hogy Jézus? Ó, hát hogyne? Hát mi az ő követői vagyunk. Ne zavaríts meg. Hát ha el is olvastad azt, hogy esetleg mit írt a te könyved róla? Mert nem mondhatom, hogy az enyém, mert a tiéd. Ez a te dogmád. Te raktad alá a vallásod, amíg a brutalitás mögé, amit te most vallásnak hívsz, vagy egyháznak hívsz. Legalább olvasnád el. Máté könyvében olvassuk, azt mondja, Jézus mondá, ne adjatok alamizsnát. Elhiszed, hogy le van írva a Bibliában? Le van írva Máté könyvében, hogy ne adjatok alamizsnát. Ne adjatok. Ha esetleg mégis adsz, mert tudja, hogy ember vagy, mert ő is az volt, tudod, kicsit, ha esetleg mégis adsz, mondá, akkor ne tudja a bal kéz, hogy mit csinál a jobb. Vagyis mit akart üzenni? Hogy ne dicsekedj vele. Emlékszel? Mikor valakit meggyógyított, olvasd el, ember testvérem, mikor valakit meggyógyított, azt mondta, ne mondd el senkinek. Így történt, így olvasod? Ne mondd el senkinek. Persze, az kiment és rohan fordította mindenkinek. Emlékeztek rá? Ilyen az emberi minőség. De érdekes Jézus hozzáállása magához, az adakozáshoz, az alamizsnához, a szamaritánus tevékenységhez, ami mindig valamilyen szintű, tehát valamilyen szintű kiszolgálása a világ nyűgének és problémáinak. A szamaritánus mindig ott van, és a saját maga ruháját tépi le, és tekeri be a másik megsebzettet, stb. És azt mondja, ez a Jézus nem szívvel le a szamaritánusokat, sőt kifejezetten nyoma marad a Bibliában, a Máté evangéliumában, hogy ne adj alamizsnát! Ha mégis adsz, akkor a balkéz ne tudja, hogy mit csinál a jobb. Nézem az ő embereit, nem Jézusét, hanem ez a vallás, amelyik ráépült, és mindig azt nézem, te ilyen biznisz, mint Jézus a világban is szerintem. 2000 éve nincs itt, de még ma is veszettül meg ebből az egész világ szinte. Kimentem, képzeld el, karácsonykor, kell így neveznem, mert így tudod, hogy miről van szó. Nem kívántam itt lenni, tudod, mert egyszerűen hány ingerem volt ettől az eszméletlen, mocskos hazugságtól, amit folyik. És nem csak a hazugságtól, hanem attól az eszméletlen, szörnyű butaságtól, amit az ember testvéreim csinálnak.